A borús, esős idő ellenére sokan eljöttek a Mogyoródi Sportcsarnok névadó ünnepségére, melyet október 4-én tartottak. A 2010-ben átadott, immár Grosics Gyula nevét viselő sportlétesítmény kézilabda, futballrangadóval ünnepelte a keresztelőt. Grosics Edina, Grosics Gyula lánya sajnos betegség miatt nem tudott részt venni az eseményen, de a névadást természetesen a család egyetértésével történt. Az avató eseményen beszédet mondott Kis Norbert, az Emberi Erőforrások Minisztériumának sportért felelős helyettes államtitkára, és Babic László, Mogyoród polgármestere. A játékos érezze magát megtisztelve, hogy egy nemzet színeit képviselheti a nagyvilágban. Ez egy iratlan törvénye a közösség képviseletének, és ez nem csak a sportra, hanem a világon minden másra igaz. Ezt Grosics Gyula mondta, aki sportolóként és magánemberként is azt a közösséget szolgálta, amelynek mi mindannyian a tagjai vagyunk. A magyar nyelvet beszélő, magyarul érző emberek közösségét, a magyar nemzetet. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mindig örömteli esemény egy névadó, egy keresztelő. Egy közintézmény esetében ez fokozottan így van. Mi fontosnak tartjuk, hogy utcáink, tereink, középületeink elnevezésükkel milyen szellemiséget sugallnak, mit üzennek nekünk, milyen példát adnak gyermekeinknek. Amikor sportcsarnokunk elnevezéséről döntöttünk, olyan embert kerestünk, aki példaképül szolgálhat az egész település, de a magyar nemzet számára is. Akinek életútja, emberi nagysága, sportsikerei példaértékűek lehetnek gyermekeink számára. Egy sportolóra, akire minden körülmények között számíthattak csapattársai. Egy olyan, hazáját szerető emberre, aki a legnehezebb időben is otthon maradt, mert valóban szülőhazájának érezte ezt az országot. Aki akkor is kitartott és velünk maradt, amikor sokan elhagyták az országunkat. Kedves vendégeink, Grosics Gyulát itt nem kell bemutatni senkinek. Lehet, hogy az aranycsapat összeállítását most nem tudná mindenki pontosan elmondani, de az valószínű, szinte mindenki tudja, hogy hogyan kezdődik. Úgy kezdődik, hogy Grosics. És a mai naptól kezdve a mi sportcsarnokunk neve is pontosan így kezdődik. A polgármester beszédében köszönetet mondott mindazoknak, akikhez köthető a sportcsarnok létrejötte, külön kiemelte a 2006-2010-ben működött önkormányzati pénzügyi bizottságot és annak három tagját, Zahár Bélát, Néhai Babic Balást és Brédáné Brenner Ilonát, illetve a döntés hátteréről tett említést. Megtiszteltetés számunkra, hogy olyan sportemberről és példaképről nevezhetjük el a sportcsarnokunkat, aki a nemzet sportolója, a világ 10 legjobb kapusának egyike, olimpiai bajnok, az összmagyarság érdekében végzett munkájáért kitüntetett sportoló. Méltán nevezhetjük őt sikeres sportembernek. Hasonló sikereket kívánok mindazoknak, akik itt sportolnak. Isten hozta önöket a Mogyoródi Grosics Gyula sportcsarnokban. A település vezetőjének köszöntője után Kis Norbert államtitkár Grosics Gyulához fűződő személyes gondolatait is elmondta, majd együtt leplezték le az intézmény névtábláját. Egy olyan emberről nevezik el ezt a csarnokot, akit én nagyapámként tiszteltem, és ez nem csak azért van, mert példaképként tekintettem rá, hanem azért is, mert ugyanonnan származott onnan az én nagyszüleim, és azért is, mert az elmúlt 20 évben, mivel nekem nagyon fiatalon elmentek a nagyszüleim, ezért nagyon kevés idős emberben találtam meg az ő képüket. Gyula bácsi ilyen volt, nagyon sok időt töltöttünk együtt, sokszor hallgathattam őt, és most, hogy őróla neveznek el itt Mogyoródon egy csarnokot, biztos vagyok benne, hogy nagyon nagy büszkeséggel tölti el őt, és nem csak a mogyoródi embereknek hálás, hanem hálás azoknak is, akik létrehozták ezt az egészet, és sokat tettek ezért. Grosics Gyula a Fekete Párduc, 1926-ban született Dorogon, 14 évesen lett a helyi labdarúgó csapat kapusa, később a Mateusz, majd a Honvéd kapusa. Tagja a Helsinkiben olimpiai bajnok csapatnak, Bertben világbajnok ezüstérmes válogatottunknak, a Londonban 6-3-at játszó aranycsapatunknak. 390 bajnoki mérkőzésen és 86 válogatott meccsen állt a kapuban. Vágya, a Fradihoz történő igazolás szimbolikusan 2008-ban történt meg, ekkor kezdőjátékos volt a Ferencváros Sheffield mérkőzésen. Jelentősebb elismerései.
az év sportolója 1952-ben, az év labdarúgója 1959-ben. 6-szor választották be az aktuális év világválogatottjába. 4-szer jelölték aranylabdára. A Magyar Köztársaság érdemrend középkeresztjét 1993-ban kapta meg. 1995-ben MOB olimpiai érdemrendben részesült. 1999-ben beválasztották a világ valaha élt 10 legjobb kapusa közé. Több település díszpolgára. Szent István díjat kap 2007-ben, Magyar Szabadságért díjban részesül 2008-ban, Prima Primissima díjas 2009-ben. 2008 novemberében a kelenföldi Budai Sport Általános Iskola fölveszi a nevét, 2009-ben megalakul a róla elnevezett Grosics Gyula Katolikus Labdarúgó Akadémia, 2011-ben pedig a nemzet sportolójává választották. A hivatalos avató ünnepség az intézmény előtt dr. Kisrigó László katolikus püspök áldásával ért véget. Kedves sportársak, kívánom, hogy ez az intézmény, ez a csarnok ne csak a sportot, hanem a közösséget is előmozdítsa, építse. Polgármester úr keresztelőhöz hasonlította az avatást, a vizet kapjuk a keresztvizet föntről. Én most csak mindannyiunk nevében kérem a mindenható Istent, áldja meg ezt a csarnokot, áldja meg mindazokat, akik segítették a megvalósulását, és főképpen áldja meg azokat, akik itt sportolnak, bármilyen rendezvényen majd részt vesznek, gyarapodjanak testi, lelki, szellemi egészségben, gazdagodjanak minden közösségi élményben, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az eseményt követően a magyar katolikus papválogatott és Mogyoród önkormányzata futballrangadóján, majd a Mogyoród 60 bajnoki kézilabda mérkőzésen izgulhattak a sportkedvelő nézők. A labdarúgó mérkőzésen a vendégek, a plébánosok nyertek 3-2-re, a kézilabdázóknál Mogyoród került ki győztesen 28-21 arányban a 60-iakkal szemben. Mutassuk a magyar papválogatott csapatát, kikből áll? Olyan papokból, kispapokból, és természetesen a püspök úrtól, aki a kaput védi, és olyan szimpatizánsokból, mint akár egy állami vezető, de én sem állok távol ettől a csapattól, hiszen magam is gyakorló katolikusként élem a hétköznapjaimat, és ma Szent Ferenc ünnepén egyébként csodálatos érzés itt lenni Mogyoródon ebben a gyönyörű csarnokban. Az új neve a sportcsarnoknak igenis kötődik Önökhöz. Hát igen, majdnem pap lett Grosics Gyulából, ugye ő valamikor minisztrásként kezdte, és hogyha azon a vasárnapi reggelen, amikor őt elvitték a dorogi csapatba védőnek, éppen a templomban lett volna a helye, a plébános úr is kereste, de azt hiszem ezt már megbocsátották neki, a fekete ruha is egy kicsit erre utalt. Kérem, hogy mutassa be a Grosics Gyula Akadémiát. Grosics Gyula Labdarúgó Akadémiát 5 évvel ezelőtt alapítottuk, még Grosics Gyula együttműködésével, sajnos azóta ugye eltávozott már tőlünk. Az akadémia igazából egy labdarúgó akadémia 3 összetevőből jön, valósul meg. Az egyik az iskola, a másik a kollégium, a harmadik még a sportpályák és az edzők. Mind a három az egyházmegye, Szeged-Csanádi egyházmegye tulajdonában, fenntartásában működik, ugye az egységes értékrend az, ami biztosított. Igazából nem sportiskola akar lenni, mert az sok van. Mi, nekünk is van 84 helyen iskolánk, abból jó néhánynak van sporttagozata. Az akadémia elsősorban kifejezett tehetségeket próbál felkarolni, felfedezni, segíteni ahhoz, hogy kibontakozzanak, és valóban lehetőleg minél magasabb szinten profi labdarúgók legyenek. Ehhez két dolog kell, tehetség, illetve akaraterő, és a többit megpróbáljuk mi hozzátenni. Egész Kárpát-medencéből vannak nálunk akadémisták, Felvidékről, Erdélyből, Délvidékről, Szeged, Csanád, egyházmegye területéről, Békés megyéről, mindenhonnan. A sportcsarnok 2010-ben épült közel 900 millió forintos állami támogatással. Az átadás óta többek között kézilabdások, focisták, birkózók, íjászok, a zumba szerelmesei, valamint óvodások, iskolások, baráti társaságok is előszeretettel sportolnak és töltik itt szabad idejüket. Mostantól, miután sikerült szőnyeggel lefedni a termet, koncerteket is szerveznek majd a mogyoródiaknak.
Nemzetközi méretű kézilabdapálya épült itt tulajdonképpen, tehát lehet nemzetközi kézilabda meccset is játszani. 6 öltöző készült, ebből 2 bíróöltöző, 4 csapatöltöző. És amikor ez a beruházás elkészült, akkor mi kiegészítettük az iskolánkat is egy könyvtárral, kiegészítettük 2 teremmel, illetve a mellettünk, vagy talán a film során látta a kedves néző, a gyönyörű ebédlőnkkel, gyönyörű konyhánkkal, ami tulajdonképpen minden igényt kielégít most már, és itt főznek az óvodának és az iskolának is. És a költségvetés mindennek 850 millió forint volt. A 850 millió forintra a 2010-ig meglévő testület kötvényt bocsájtott ki, és ez a kötvénykibocsájtás biztosította ennek a fedezetét. Az név eldöntését mi minden előzte meg? A névadásról a képviselőtestület döntött, az Oktatási Kulturális és Sportbizottság tárgyalta meg első körben. Őszintén szóval nagyon-nagyon nehéz egy ilyen névválasztás, hiszen számos nagyszerű embernek a neve merül föl ilyenkor. Ami a döntést motiválta bennünk, az, hogy valahogy olyan emblematikus személyiséget keressünk, aki megkérdőjelezhetetlenül példakép lehet egy közösség számára, elsősorban a fiatalok számára, akik talán éppen ebben a sportcsarnokban fogják elkezdeni a sportpályafutásukat. És hát amikor sorra vettük a neveket, akkor merült föl Grosics Gyulának a neve. Ugye ő az aranycsapat tagjaként egy olyan korszakban volt sportoló, élsportoló, amikor a sport nagyon-nagyon nagy örömet szerzett a magyarságnak, és az ő egyénisége, az életpályája, a későbbi kiállása olyasmit sugallt a számunkra, hogy talán ő lesz a nagyon sok lehetséges névadó közül a legmegfelelőbb, és hát itt a avató ünnepségen, a keresztelő ünnepségen, az interjúkban, a hozzászólásokban, ahogy visszahallottam, ez a döntés jó volt. Meghatározó lett a sportcsarnok a magyaródi sportéletben? Én úgy gondolom, hogy igen, már jelenleg is, ugye nem most avattuk a sportcsarnokot, gyakorlatilag teljes üzemben működik, több sportág képviselői tekinthetik otthonuknak. Leggyakrabban talán kéziseket látunk, ugye most is egy kézilabda mérkőzésre gyakorolnak a játékosok, de a labdarúgók is bejönnek ide, különösen a téli időszakban, illetve hát a nagyobb közönség is használja, hiszen a tömegsport a baráti társaságoknak a rekreációs helyszíne is ez, és hát bízunk benne, hogy egyre több olyan helyszín lesz Magyaródon, ahol ezt a világot fejleszteni tudjuk. A nap végén a programon résztvevőket vendégül látták egy tányér hungarikumnak számító karcagi birkapörköltre és süteményre. Ez a karcagi birkapörkölt, ez Fazekas Sándor földművelésügyi miniszter úrnak a felajánlásából érkezett ide hozzánk. Jó kapcsolatot ápolunk a miniszter úrral, ezért úgy döntött, hogy ezzel hozzájárul a rendezvény fényének az emeléséhez. És hát ez a karcagi birkapörkölt, ahogy Karcagon szokták mondani, 4 hungarikumot tartalmaz. Az egyik a birka, a másik a kalocsai paprika, a harmadik az a maga az elkészítésének a módja, és a negyedik pedig a pálinka, amit előtte megisznak.